Sziasztok, én Vadam12 vagyok, és ma az 1.4-nek az újításait szeretném nektek bemutatni. Ez valószínűleg olyan, nem tudom, az összezetben kikerül, az biztos. Mert hát mire megvágom, stb. Feltöltöm ilyenek, az idő. Mivel a netünk se olyan gyors, de mindegy. Na, első újítás, amit be szeretnék mutatni, az ez a szép kis fal, aminek a neve pontosan zúzott kőfal, ennek meg mohás kőfal, vagy mi? Ja, mohás kőfal. Na igen. Gyönyörű újítás, hát nem tudom, igazából szerintem várak és ilyesmik építésére lehet felhasználni. És egy bug, vagy nem tudom, ami vele kapcsolatos, az, hogy ezt itt kiütöm, nem az, hanem az, hogy hát a láda az tökéletesen nyílik tőle, amíg, hogyha egy blokkot teszünk a láda fölé, akkor nem nyílik ki rendesen, ugyebár ezt tudjuk. Na igen, akkor következő újításhoz szükségem lesz aranykarra, és aranyra, amit elfelejtettem berakni. Mondjuk 64 arany. Ez elég lesz. Na akkor először is, ugye van ez az üllő, ami ugye így néz ki. Ebből, rosszat nyomtam, ebből van nagyon sérült üllő és kicsit sérült üllő, meg üllő. Na igen, akkor ugye van ez az aranykard, jaj de jó. Ugye az aranykardot eddig fel lehetett javítani úgy, hogyha kettőt tettünk egymás mellé a crafting table-ben, bocsánat, tehát hogyha kettőt tettünk egymás mellé a crafting table-ben, és fel lehetett javítani. Az üllő erre új lehetőséget ad. Még itt van ez az aranykard, az üllővel át lehet nevezni, ám ez is TP-be kerül, amiből nekem most 16 van, szóval most az lesz a karna, hogy ost. És ugyebár ez az aranykard nem sérült, ezért nem bírom feljavítani. Tehát, hogyha oda rakok egy aranyat, nem történik semmi. Ó, gyönyörű hangja van, az nem van az aranykardnak most, hogy ost. Na viszont, hogyha emellé teszek, akkor a varázslat ára 1, és javít az aranykardon. Ugye teljesen feljavítja, mivel nincs annyira sérülve. Ezt majdnem teljesen feljavítja, viszont hogyha kettőt teszek bele, két aranyrudat, akkor teljesen feljavítja. Hogyha egy ilyen mellé beleteszek 3 aranyrudat, 4-et, mert ez már majdnem teljesen tönkre van menve, akkor feljavítja. Na igen, hát akkor ennyit az üllőről. Igazából szerintem nem sokkal jobb, mivel tök mindegy, hogy elhasználsz egy botot, vagy 2 botot, vagy értitek. Tehát így nagyon nem sok hasznát látom, egyelőre az átnevezés, ami még érdekes lehet benne, ám mást nagyon nem. A következő újításunk a beacon. Ez a beacon blokk, itt van, jelzőfény. Ehhez kell hogy ez így világítson. Ugye nem elég, hogyha csak én fogom és lerakom ide, akkor nem fog világítani meg semmi. Rányomok, semmi nincs. Mert ugye ezt használni is lehet. Méghozzá arra, hogyha építek köré ilyen piramist, jelenleg, hát, ja, ez a piramis a lehető legnagyobb, amiért a lehető legtöbb varázslatot kapod, mivel ebben a jelzőfény piramisban föl lehet áldozni dolgokat, például aranyat, ezüstöt, vasrudat, meg gyémántot, meg smaragdot. Igazándiból szerintem tök mindegy, mit áldozol fel. Ugye úgy van, hogy ha 9
tehát hogyha hány szintes ez? Hány szintes ez? 1, 2, 3, 4. Hogyha az 5. szintre teszed a beacon blokkot, akkor használhatod a regeneráció képességét is, de ehhez föl kell áldoznod valamit. Tehát így mondjuk én most betettem egy smaragdot, akkor ez ilyen lesz. Tehát értitek. És akkor van, hogyha viszont a 4. magasságra, tehát 4. szintre teszed a beacon blokkot, akkor az erőt még használhatod, viszont a regenerációt már nem. Hogyha a 3. szintre teszed a beacon blokkot, akkor az erőt sem használhatod már, viszont ezek az ellenállást, a magasugrást, a sietséget, meg a gyorsaságot, azokat használhatod. Viszont, hogyha csak egy ilyen egy sornyi kockát húzol fel, ami ugye 3x3-as, ugye ide, tehát értitek? Ez csak ezt a földön. És arra a középre ráteszed a beacon blokkot, akkor már csak a gyorsaságot és a sietséget használhatod. Hát nagyjából erre jó a beacon blokk. Ja, és még annyi, hogyha közelében maradsz, akkor föltöltődik. Na jó, akkor én most látszat kedvéért csinálok egy ilyet. Mondom, csinálok egy ilyet. És hol a regeneráció? Na mindegy. Akkor így. Akkor most ellenállásom lesz. Itt van a regeneráció. És fel fogja tölteni. 6, 5. Igen, ezt feltöltötte. A regenerációt úgy néz ki, nem tölti fel. Na mindegy. Na, akkor erről ennyit. Következő újításunk előtt reggelt csinálok, mert az úgy nem jó. Hogyha este van, ott van. Timeset 0, igen. Következő újításunk a lépcsőkkel kapcsolatos. Már pedig az, hogy... bocsánat a lagért. Mégpedig az, hogyha én most így lerakok egy lépcsőt, és rámerőlegesen egy másik lépcsőt, akkor ilyen sarok lépcső lesz belőle, amivel akár kanapét, stb. Létrehozhatunk. Hát szerintem egész hasznos újítás, főleg az építkezős típusoknak, akik a Minecraftban az építkezést szeretik legjobban. Mondjuk, ja, kb. Mindenki azt szereti a legjobban, de mindegy. Na, következő a fáknak az elhelyezése. Ugye eddig úgy volt, mint a pisztonoknál ez a dolog, hogy ugye ahogy álltál, úgy helyezted el, ilyesmik. A fáknál, vagy lehet, hogy a pisztonoknál is, ezt nem néztem meg. Megnézzük azt is. Azoknál, vagy még a pisztonoknál is, nem, a pisztonoknál nem változott. Na, a fáknál ott úgy működik mostantól, hogy egy blokk oldalára rakod, akkor, mint hogyha a blokkból ugye kiállna a fa, úgy, tehát úgy néz ki. Viszont, hogyha egy blokk tetejére, vagy egy blokk aljára rakod, akkor a fa az automatikusan úgy áll, hogy hát lefelé, tehát mi az? Függőlegesen. Na, hát a fákról ennyit. Ez mi? Trópusi fa, úristen. Na igen, következő, az egyelőre az üres térképet mutatom be, ami annyi, hogy ugyanúgy craftoljuk, mint eddig a térképet, csak most, hogyha jobb klikkelünk, miközben a kezünkben van, akkor így kijelzi a dolgokat. Ezt kijelzi, hogy milyen a map. Ami az én esetemben nem túl szerencsés, mert ugye homokkőből van az egész, és azt valahogy így jelzi ki. Na igen. A következőhöz szükségünk lesz egy kis játékbeállításra. Ja, ez nem ez a láda, ez a láda. Igazából
igazából denevérhez nem kellett volna. A witch, a boszorkány. Hát ez így néz ki. Kari, meg minden. Majd mint egy falusi, csak ő boszorkány. Következő a denevér, ami meg így néz ki, mondom így néz ki, ott van. Neki ilyen nagyon érdekes hangja van. Na, de most ők nem kellenek ide, tehát fogjuk. Ó, ez dobál potionnal. És adott redstone-t. Ó, de menő. Ezt jó tudni. Mindegy, de nem ért hagyjuk, az nem bánt minket. Na igen, következő a fejek. Néha, hogyha megölsz egy csontvázat, egy zombit, azt nem tudom hogy, egy fogalmam sincs, fejet hogy lehet szerezni, hogyha egy creeper, vagy egy wither csontvázat, ami olyan, hogyha egy csontvázat leszpawnoltatsz, vagy átviszel a pokolba, mivel a mobok mostantól tudnak utazni a pokolba maguktól. Tehát ha átcsalod a pokolba, vagy valami, akkor wither csontváz lesz belőle, ami, hát nem tudom mire jó, lehet wither csontváz fejet szerezni tőle, ami majd mindjárt a végén megmutatom mire lesz.